Régóta terveztem egy hosszabb motoros túrát, amely során Európa több országát is érinthetem. 2019 nyarán eljött az ideje, hogy barátnőmmel Svájcban felvegyük a motoromat, és elkezdjük a régen várt kalandot. Egy csodálatos svájci Gletscher folyó után Milánó felé vezetett utunk, majd hosszú motorozás után eljutottunk a gyönyörű Monte Carlóba. A szállást tekintve sosem gondoltam volna azt, hogy vissza fogok vágyni valaha is kempingbe. Ilyen Airbnb szálláson én még nem voltam. Szerintem ez az a hely, ahol most, hogyha ennénk, akkor mehetnénk haza. A kaland csak Monaco után kezdődött, ugyanis a meseszép Cinque Terrát elhagyva lerobbantunk. Elszakadt a kuplungóften. 2 napot töltöttünk egy olasz faluban várva a megoldásra. A rossz idő sem szegte kedvünket, miután megvártuk az esőt, repesztettünk a Dolomitokhoz, ahol már mínuszfokokkal és havas hegycsúcsokkal kellett szembenéznünk. Határainkat is próbára tette a 0 fokban való sátrozás nyári felszereléssel. De rohadt idő volt egész este. 2-1 fok. A Dolomitok csúcsai mindent kárpótoltak, még akkor is, amikor útközben megpróbáltak minket busszal elütni a szerpentinen. Hogy hazatérjünk, Szlovénia erdei útjait szeltük át éjszaka, szinte már halucinálva a fáradtságtól. Egy kurva nagy fa van az út közepén, pedölve. Majd egy defekt is az utunkba állt. Van egy gyönyörű szép szög a kerékben. Milyen király lenne most ide behajókázni. Most jutott eszembe, hogy nem találom a motorkulcsomat, úgyhogy nagy valószínűséggel benne hagyom a motorban. Megérkeztünk Cinque Terrára. Minden egyes retkes városban fullosan van a motoros parkoló. Dorinának nem kell inni ahhoz, hogy megsérüljön. ...23 nap, 4 ország, 3082 km, 2900 méter szintkülönbség. Tarts velünk, és elmeséljük az egész történetet. Új videók hamarosan, minden héten kedden és pénteken a YouTube csatornámon.